Szevasztok! Rikári vlog. Körbetekintőzni fogunk, roomtourozni. Méghozzá egy luxus lakás roomtour lesz, ugyanis 2 napra beköltöztem Győrben egy luxus lakásba. Ugye hát ez egy kereskedelmi magánszálláshely, egy apartman, tulajdonképpen egy lakás, egy ilyen új építésű lakóparki lakás, és ezt tudtam a Bookingon kivenni. Anyukámmal jöttem, úgyhogy 2 szobásat kellett kivenni, és hát elég bő volt itt Győrben a választék, úgyhogy tudtam egy ilyen nagyon dizájnos, ilyen már luxus lakás jellegű kecót kivenni, és most ezt szeretném, ha közösen körbejárnánk. Itt kezdem most a szobában, azért kezdem a szobában, mert anyukám nem szeretne szerepelni, úgyhogy ne haragudjatok. Ez a kicsit a sorrendjét a szobák bemutatásának meghatározza. Ez anyukám szobája, nézzetek, ilyen nagy francia ágy van, ugye a másik szobában is az lesz, majd elárulom előre, de hát nekünk ugye szükségünk volt a 2 szobára, hiszen 48 évesen azért anyukámmal nem szeretnék egy ágyban aludni. Ilyen kis dizájnos az ágy mögötti tér, ilyen érdekes dizájn, én ezt nem tudom meghatározni, meg nem tudom megnevezni, hogy milyen dizájn ez, de amúgy jól néz ki. Hát maga a szekrény, tehát maga a szobai berendezés az kicsit ilyen minimál, ugye egy kis ilyen akasztós, nyitott és fiókos szekrény van. Viszont hát ebben a szobában jól el vagyunk látva konnektorral, ez ugye még USB töltő is van, ha jól láttam, vagy az nem, az internet csatlakozó, bocsánat. A sok utazás miatt USB töltőnek néztem a HDMI, vagy nem tudom milyen kábelt, szóval van bőven töltési lehetőség, konnektor lehetőség, és ilyen kis hangulatos kis lámpa is van. Ja, várjatok, a hangulatfények. Bocsánat, ez nem a kis lámpát kapcsolja, azt nem is kapcsolom föl, mert az nem annyira érdekes. Lehet ilyen hangulatfényeket kapcsolni. Hát nem tudom, 2 kapcsoló van, hogy az miért van 2, ami ugyanazt kapcsolja, ilyen váltóba van kapcsolva. Na minden esetre ilyen szép spotlámpaszerű beépített világítás van, de ha jobban megnézitek, akkor nem sima spotlámpa, hanem van egy ilyen kis kristály, üvegkristály kis díszítés rajta, úgyhogy nem csak az a sima besüllyesztett spotlámpa. És akkor még egyszer nézzük meg, hogy milyen így teljes világításban a szoba. Igaz, hogy most nincs rá szükség, hiszen nappal van. Ugye egy éjszakát már eltöltöttünk itt, és most reggel felkelve megcsinálom nektek a room tourt. Még egy kicsit az ablakon kinézünk. Az ablakon kinézünk, egyébként egy ilyen gangos ház, nem tudom, 2 vagy 3 emeletes. Már úgy gangos, hogy nem körgangos, hanem ilyen egyenes gang van, és akkor ott lehet bejönni a lakásba. És itt meg a másik háznak az udvara található. Most akkor át is megyek a lakás többi részébe. Itt becsukjuk az ajtót szépen, és akkor nézzük a látványosabb részét, itt a nappali helyiséget. Hát itt is ilyen nagyon szép mindenféle hangulatvilágítások vannak. Most az egyik sor spotlámpa, ugye hasonlóan ilyen kristály burkolattal, apró kis szolid kristály burkolattal ellátott spotlámpa sor ég. De ha jobban megnézzük, akkor, és miközben a villanykapcsoló felé fordulok, már láthatjátok a dizájnt. Hát ez egy ilyen amerikai konyhás megoldás, szép tágas. Ott ki vannak téve a romcsokik, mert hoztam anyukámnak romcsokit, és azon egy kicsit vitatkoztunk anyukámmal, hát már nem olyan szinten, hogy vérremenően, hogy a konyharuhát kint hagyjuk-e, vagy ne.
mert anyukával letisztult lakás használat, berendezés és rendhíve. Én pedig úgy vagyok vele, hogy azért ezt a nagyon múzeumi környezetet azt egy otthonban nem szeretem. Végül én győztem, hiszen az én videóm, de a videó után meg fogom engedni anyukámnak, hogy elpakolja a konyharuhát és ne lógjon ott. Na itt van egy ilyen nagyon hosszú kapcsolósor, és ha itt ezt elkezdem kapcsolgatni, hát itt az egyik, ez megint úgy van kapcsolva, hogy nem, az egyik itt a felsőben nem kapcsol semmit. Itt van egy ilyen fénycsöves megoldás is, egy ilyen rejtett világítás, hangulatvilágítás. Ez most mi volt? Ja, hát igen, itt a kanapé mögött, ha megnézzük, akkor itt is van ilyen hangulatvilágítás, itt ilyen LED soros a történet. Ugye hasonló dizájn található a kanapé mögött. Nézzük meg akkor ezt a kis sarkot is. Nagyon stílusos ez a lakás, nekem egyébként nagyon tetszik. Ott a kis hangulatvilágítás, a kanapé. Tulajdonképpen még harmadik fő is tudna itt aludni, aki a kis rövid kanapén el tud aludni. És itt, tehát ez nem tudom, ez a üstdob, vagy nem tudom mi ez itt, én lábtartónak használtam, de egyúttal design elem is, szóval jó pofa, föl lehet tenni a lábunkat. És akkor még a többi világítást is nézzük meg. Mert hogy ott a tévés oldalon is lehet ilyen hangulatvilágítást bekapcsolni, és akkor teljes fényt pedig úgy tudunk csinálni, hogy ja, még itt is van, ugye nyilván a konyhapultnak is van egy szolid fénycsöves világítása, végül pedig a csillár. Várjatok, azt mindjárt úgy mutatom meg, hogy megnyomom, és szépen fölkapcsolódik, egy ilyen szép kristálycsillár van, beépített, nem lógós, hanem föl van fúrva, és akkor ezzel a tekerentyűvel állítható a csillárnak a fényereje. Úgyhogy nagyon komoly fénytechnika van ebben a kecóban. Ugye hát itt az amerikai konyhánál van egy ilyen középső pult, tegnap nem találtuk az evőeszközöket, hát persze, mert ebben vannak a fiókok, ugye. Hát ezeket most nem húzogatom ki, a fiókokat, és nem növelem a szállásadó villanyszámláját, úgyhogy lekapcsolom ezeket a fényeket. Ellenben itt akkor továbbra is körülnézünk, ugye a sarokban van itt egy kellemes ilyen kis leülő, ugye le lehet ülni itt, kvaterkázni, kávézni, sörözni, nem tudom mit csinálni, beszélgetni, 3 főnek elegendő, és ugye itt a pultnál is lehet ilyen bárszéken ücsörögni, és mondjuk romcsokit majszolgatni. Na és akkor itt az utca felőli homlokzatnál vagyunk, ez kicsit ilyen, ez egy kicsit kritikus része, legalábbis ezt kritikával illetem a tekintetben, hogy viszonylag pici hely van az erkélyre kimenni, de ki lehet menni az erkélyre. Ja, itt a távirányítója a redőnynek, mert hogy azért ez déli fekvés, tehát itt elég erősen be tud sütni a nap, ezt majd napközben valószínű le is eresztjük, most egyelőre így hagyom, mert most kinézünk egy pillanatra az erkélyre. Ezeket az üveges korlátokat én nem szoktam szeretni, mert egy kicsit tériszonyos vagyok tőle. És hát itt is ki lehet ülni, és a lakás nem dohányzó, de ezek szerint az erkély igen. Tegnap este szellőztettem, mert ugye elég meleg volt, és hát cigiztek valamelyik erkélyen vagy az utcán, hát az elég kellemetlen volt. Kicsit ki tudunk nézni az utcára is, de anélkül, hogy kiejteném, ott folyik a Rába, bele a Mosoni Dunába.
És hát szerintem ennyit az erkélyről. A fiókokat ugyan nem húzogatom ki, de egy kicsit nézzünk be itt a dolgokba. Egy teljesen jól felszerelt, minden gépbe épített, tehát itt a hűtő, alatta a mélyhűtő. Ez nagyon tetszik nekem, ez az alsó, azt anyukám fedezte föl, mert én itt még nem húzogattam ki a dolgokat. Ez az alsó, ilyet lehet, hogy otthonra is kéne. Nézzétek, hogy ilyen sarokelem, és itt teljesen ki lehet húzni, tehát nem kell behajolgatni, hogy bepakoljál a szekrénybe. Ilyen dupla csuklós szerkezettel van megoldva, van egy csuklós szerkezet innen, meg van egy a túloldalról. Én ezt majd lehet, hogy le is fogom fotózni, és akkor ilyen bútoros helyeken elkezdek ezek iránt érdeklődni. Ugye tűzhely, sütő, a mikrohullámú sütő is beépített. Ugye teljesen fasza épített konyha, jól felszerelt kávéfőző, kapszulás kávéfőző, vízmelegítő, minden van. Jól el van rejtve a mosógép is, praktikus. Az egy ilyen konyhát én is el tudnék képzelni, majd ha egyszer lesz pénzem felújítani a konyhát, akkor lehet, hogy én is így fogom megcsinálni. Maximum nem ennyire dizájnosra. És egy mosogatógép. Na és akkor, látjátok, a design elemek itt a falnak ezen az üres részén is, ebben az üres sarokban is megjelenik. Ott a wifi router. Egyébként van klíma, ebben a szobában van klíma. A nagy szobában, otthon a sarokban nem nagyon látszik. Az mondjuk most ilyen meleg időszak van, az esti órákban arra egy kis szükség volt tegnap, aztán utána már lehetett szellőztetni. De nagyon füllet volt az idő. Hát itt ilyen gardróbszerű dolgok vannak, például kazán. És ugye ez az eltolhatós ajtós történet, itt vannak benne néhány dolog, cipő, meg ilyenek. Azt ide pakoltuk be. Ja, nem húzzam túl. Hát ide nem nézek ki, mert az ablakon már kinéztünk, itt a bejárat. Most nem akarom itt a szomszédokat mutogatni. De minden esetre itt van egy valószínű gardrób vagy tárolóhelység, ez le van zárva, ez nem a mi területünk. De ha már itt vagyunk, itt a kaputelefon mellett, nézzük meg a házi telefont, a nagykagylóst, magyarul a trónt. Ugye ezt akkor neveztük el barátokkal házi telefonnak, amikor az egyik utazáson úgy becújkázott, egy romániai utazáson az egyik barátunk, hogy belebeszélt ebbe a nagykagylós telefonba, és ezért elneveztük házi telefonnak. Ha értitek, hogy mire gondolok, hát itt megint egy icipici kritika, ugye a mosdókagyló, a WC-ben lévő mosdókagyló olyan kicsi, hogy alig fér alá a kezem, tehát hogy egy kicsit kipacsál az ember. De hát ennyi baj legyen, dizájnra nagyon fasza. És hát egy kicsit hangos a szellőző, viszont legalább hatékony, hamar kiszívja a szagot. És hát a trón az amerikai típusú, amikor azonnal eltűnik ugye, amit kinyomtunk, tehát ugye a fogyasztói társadalmat jelképező trón van. Ez is olyan elég dizájnos, teljesen más formájú, mint amit megszoktunk. És egy kicsit itt a trón mögött van egy ilyen kis térelválasztó, ide benézünk, mit rejt a trón mögötti valami. Én ezt majd a saját videómból fogom meglátni, hogy itt mi van. Szép lassan megpróbálom a kamerát mozgatni, mert hogy ide ugye hát tükörrel be lehetne nézni. Én erre kíváncsi voltam, és gondoltam, hogy majd ebben a videóban megnézzük. Hát remélem, hogy látszódott valami. Minden esetre a trónt most magára hagyjuk.
ugye késleltetett a szellőzőnek a kapcsolása, hogy amikor kijössz, akkor még szívja ki a szagot és a párát. Ugye ugyanez a helyzet egyébként a fürdőszobában is. És menjünk be oda is, mert az is elég jó. Itt is 2 kapcsoló áll rendelkezésünkre, 2 villanyt lehet kapcsolni, és hát az egyik itt ugye szemben, a tükrös selfie helyszínén. Ugye a mosdókagyló, ennek elég érdekes, először nem tudtam, hogy kell megnyitni, mert ugye így állítgattam, és mondom, mi van, el van zárva, nincs víz, de hát ugye így kell oldalra elhúzni, úgy lehet megnyitni, és nézzétek meg, hogy milyen dizájnos, ez is ilyen kis csobogós. Nagyon ki van ez találva, jó pofa a dolog. Hát most itt a törölköző tartók azok nem olyan érdekesek, de viszont van más, ami érdekes, ugyanis a zuhanyzó az nagyon menő, tehát azt meg kell, hogy mutassam a zuhanyzót. Egy ilyen óriási nagy zuhanykabin van, üvegfallal, jól szigetelt üvegfallal, tehát nem pacsál ki a víz. És ide nézzetek, hogy ez, hát ez ilyen 2 zuhanyzó van, tehát lehet együtt zuhanyozni. Hát ezt anyukámmal nem teszem meg, viszont ha más hölgytársaságban jöttem volna, akkor akár itt izgalmas dolgokat is lehetne csinálni, sőt akkor ez a zuhanykabin, hogy akár 2 hölgyel is el lehetne játszadozni, de hát ezt már mindenkinek a saját fantáziájára bízom, hogy mit kezdene egy ilyen zuhanykabinban. Hát egyedül nem olyan izgalmas, úgyhogy ilyen örömökben sajnos ezen az utazáson nincsen részem, de hát remélhetőleg majd egyszer azért újra lesz. Na, és akkor végül, de nem utolsó sorban, itt Ricarinak a rumli túrja, hát nincs olyan nagy rumli egyébként. Ezen az oldalon ilyen nem redőny van, hanem ilyen, hát ilyen fémredőny, amit így lehet állítani, hogy nyitva van, vagy csukva van. Megmutatom. Ugyanolyan távirányítója van. Ha megnyomom úgy föl, akkor így kinyílik, és akkor bejön a fény, de nem áll le végállásban. Ha meg így megnyomom, akkor meg besötétítettem. Hát itt az ágy mögötti dizájnelem hiányzik, tehát ez azért, bár ez is 2 személyes, tehát francia ágy, de ez már nem olyan hitvesi ágy, mint a másik, ahol még a dizájnolva is megvan, hogy kellemesebb legyen a közös tevékenység. De egyébként szerintem itt is kellemes a közös tevékenység, hogyha párok jönnek, de ezt mindenki maga döntse el, hogy neki kell, mi a kellemes, meg mi nem, meg hogy mennyire kellemes. Ebbe én nem szólok bele, mindenkinek a magánügye ez a történet, és akkor itt meg tudjuk nézni a másik oldalt, hát egy hasonló nyitott szekrény található. Egyébként azt nem mondtam, hogy a kapcsolók is ilyen dizájnosak, látjátok, hogy ilyen kis ilyen vörös rész színű keretek vannak, persze hát szerintem műanyag, de dizájnra nagyon jó. Hát ugye ma már az ilyet is műanyaggal szokták megcsinálni, ott jön be valami kábel. Gondolom valamilyen tévé vagy ilyesmi, ami nincs használatban. Hát a dizájn itt is hasonló, kicsit letisztultabb, tehát ide már nem jutott mi a fene, az a dizájnfal. Itt pedig Ricarinak a cuccai. Most lebuktam, hogy van bor is. Egyébként én egy szakmai rendezvényen, egy konferencián voltam itt Győrben, és ezt a tartózkodást hosszabbítottam meg, és onnan van borom. Főleg a Győri Egyetem szervezte ezt a konferenciát, minden évben van. A nemzetközi konferencia, és ezen részt tudtam venni a munkáltatóm jóvoltából, és a Bahart, a Balatoni Hajózási RT jóvoltából kaptunk
ilyen kikötő nevű vörös balatoni bort. Egyébként a garamvári pincészet, akinek a pezsgőjét megkóstoltam ugye télen vagy tavasszal. Egyszer volt is róla videó, hogy én előtte nem szerettem a pezsgőt, és aztán megszerettem. Hát onnan van ez, Balaton déli partról, Boglárról vagy Lelléről, nem is tudom pontosan, és ott a táska, amivel érkeztem. Ez pedig egy MÁV startos szatyor, mert ugye ebben voltak az ajándékok, egy csomó ajándékot kaptunk, hát a papírzsebkendőt nem. Ezt a BKK-s zsákba macskát tombolán nyertem, volt tombola is, hogy hívjákon. Egy BKK-s szatyor, van benne egy ilyen melegitalos pohár, itt a kamera, és hát itt mindenféle anyagok, szakmai anyagok, ajándékok, ez nem tudom mi, pendrive, vagy valami ilyesmi, startos, különböző cégektől, akik támogatták az egyetemtől, egy pohár, különböző cégektől, akik támogatták, kaptunk különböző dolgokat, Inka cégtől toll, és mindenféle itt az egyetemről, prospektusok Győrről, ugye ez volt a nyakunkba, itt van, hogy kik vettek részt a szervezésbe, illetve támogatták, és itt van valami tornazsák is, vagy valami ilyesmi. Ez milyen? Az lehet, hogy BKK-s. Nézzük csak meg, mert a design az gyanús nekem. Na mindegy, ilyen közlekedéses tornazsák. Úgyhogy kaptunk egy pár ajándékot, meg ugye tombola is volt, de hát most ez a videó ez nem arról a konferenciáról szól, hanem erről a room tourról, erről a kis luxus kecóba költözésről. Hát 2 napra megengedhettem magamnak, egyébként árban nem volt drágább, mint más hasonló kategóriájú, a mi igényeinknek megfelelő szállás, úgyhogy baráti áron megkaptuk. Hát körülbelül egyébként annyiért, mint amennyire a cég bérelte nekem a hotelszobát, és az csak egy kis picike kis szoba volt zuhanyzóval, ez meg egy teljes apartman, tehát így sokszor megéri magán, hogy mondják ezt, magán szállásokat kivenni. Néha van benne kockázat, de én például még Magyarországon nagyon rosszat nem vettem ki, általában inkább elég jókat. Hát volt azért, ami nem volt a legjobb, de általában elég jókat sikerül kifogni, ha az ember jól megnézi, akkor nincs ezzel gond. Hát Romániában azért kicsit jobban meg kell nézni, mert ott azért a körülményekkel néha vannak problémák az ilyen magánszállásokon. Ugye más a fizetőképesség, más módon tudják ezeket az ingatlanokat felújítani, de hát itt most egyáltalán nem nyúltunk mellé, itt egy nagyon szép, dizájnos, hangulatos és kellemes lakást tudtunk így 2 napra magunkévá tenni, hogy kicsi képzavarral fogalmazzak. Én ezzel nagyon meg is köszönöm a figyelmeteket. A room tournak a végére értünk. Flat tour, úgy is lehet mondani, mert ugye egy egész lakás, egy apartman tour. Végére értünk, és remélem, hogy tetszett ez a videó, és remélem, hogy legközelebb is velem fogtok tartani. Erre biztatlak titeket. Én Rikári voltam Győrből, ezt elfelejtettem elmondani, hogy Győrben vagyunk, vagyis lehet, hogy elfelejtettem. És Rikári voltam Győrből, most megkezdjük győri kalandozásunkat, hát tulajdonképpen csak 1 napunk van, mert péntek este érkeztünk, vasárnap délelőtt meg már távozunk, úgyhogy ezt a napot jól ki kell használni, úgyhogy nem is húzom se a ti időtöket, se a sajátunkat. Sziasztok! Tschüss!